Hölgyeim és uraim, Reigl Judit azon magyar művészek egyike, akik a 20. században Franciaországot választották új hazájuknak. Ez az önkéntes száműzetes, amelyben Rozsda Endrével vagy Hantai Simonnal osztotott, a maga konkrét, individuális módján meséli el az európai 20. század drámai történetet. Azt a történetet, amelynek nem szabad megismétlődnie. Reigl Judit a budapesti képzőművészeti főiskolán tanul 1941 és 46 között. 46-ban ösztöndíjat kap Rómába, felfedezti Itáliát. Ez intenzív esztetikai és érzelmi sok számára. 1948-ban azonban vissza kell térni Magyarországra, ahol felszólítják, hogy fordítson hátat Nyugat-Európának és válassza a Szovjetuniót. 3 éves moszkvai ösztöndíjat ajánlanak neki. Reigl Judit ezt visszautasítja. Visszautasítja Moszkváját, de főleg a hivatalos művészet és a szociál parancsát, művészi szabadságba elidegenítését. Egyetlen vágya menekülni, visszajutni nyugatra. Ez 1950-ben sikerül, veszélyes és regénybe illő körülmények között. Júniusban érkezik Párizsba, és többé nem hagyja el Franciaországot. Önkéntes száműzetesenről azt írja, elhagytam egy blokkot, hogy egy másikhoz se kelljen tartozom. Et c'est encore plus joli en français. J'ai quitté un bloc pour n'appartenir à aucun autre. Vagyis Franciaországban találja meg azt a helyet, amely megvédi személyes szabadságát, és megvédi minden ideológiai rendőrségtől. Ott járhatja a saját útját, a szürrealizmustól a lírai abstrakcióig és a gesztus festésesig, az abstrakció és a figurativitás között. L'itinéraire de Judith Reigl fait écho à celui d'autres destins d'artistes hongrois qui ont choisi l'enfance. Endre Rozsda, dont on a pu voir récemment à Budapest une magnifique rétrospective, et je l'ai dit tout à l'heure, Simon Hantai Simon, que le musée Ludwig mettra à l'honneur en parallèle à cette exposition à partir du mois de mai. Tous ces artistes ont en commun d'être hongrois et d'avoir travaillé en France, et puis ils ont autre chose en commun, c'est qu'ils ont tous en commun d'avoir été d'une certaine manière découverts et présentés au public français par André Breton. Il y a peut-être une exposition à faire un jour sur le rôle d'André Breton dans la peinture hongroise. Au travers de ces 3 destins d'artistes, Rozsda, Hantai, Reigl, le public hongrois peut désormais découvrir les liens étroits entre nos 2 pays. La France est fière d'avoir servi d'asile à de puissantes individualités qui ne trouvaient plus dans leur pays les conditions de l'exercice de leur liberté créatrice. C'était une de ses vocations, cela reste une de ses vocations. Il ne m'appartient pas de rentrer dans le détail de cette exposition. Je relèverai, comme l'a dit le ministre Balog à l'instant, que Judith Reigl est exposée dans la plupart des grands musées du monde, y compris bien sûr au centre Pompidou, ce que son ancien directeur, M. Germain Viat, que je suis heureux de saluer, nous rappellera sans doute tout à l'heure. Je souhaite pour finir, bien sûr, remercier tous ceux qui ont contribué à ce projet, à cette exposition. D'abord Judith Reigl elle-même, qui a prêté certaines de ses toiles, les autres collectionneurs qui ont contribué à cette exposition, les 2 commissaires de l'exposition, Kalman Maklari et Rona Kopecki, que je suis très heureux personnellement de retrouver si peu de temps après le grand succès que fut l'exposition Rozsda, la directrice du musée, Madame Fabeni, et bien sûr le Festival de printemps de Budapest. Sok sikert kívánok, köszönöm a figyelmüket!